woodöli, az igazából egy ilyen saját felfedezésű szó, ami a wood, angolul fa, és az atelier, az pedig egy francia szó, az pedig műhelyt jelent. Valami olyan nevet szerettünk volna, ami egyszerre különleges, és benne van az is, amit mi nyújtunk, és aminek itt otthont adunk. Azokhoz szeretnénk szólni, akik ugyanúgy rajonganak a régi tárgyakért, és ezekért a mindenféle ma már létre sem hozható hangulatokért, amiket ezek a dolgok sugároznak itt. Vannak porcelánok, vannak ilyen ipari jellegű tárgyaink is, amiknek mondjuk a színe szép, vagy a formája szép. Vannak régi fotelek, amiknek nagyon kopott a kárpitja, de nem nyúltunk hozzá, mert úgy gondoljuk, hogy az úgy szép, ahogy megtaláltuk. De hogyha valakinek valami túl öreg, vagy szeretném átalakítani, megváltoztatni, akkor abban is tudunk segíteni. Igyekszünk a legjobb anyagokkal dolgozni, és ezeket a régi tárgyakat abszolút szakértő módon szeretettel felújítani, és így elkészíteni az új tulajdonosoknak. A Bálna ez egy nagyon szívünknek kedves hely, mert az egész környezet az egy nagyon méltó otthont ad ezeknek a tárgyaknak. Az egésznek van egy ilyen nagyon jó hangulat, a Duna közelsége, a régi épületnek a részei, amik itt látszanak, azok nagyon illenek ide, úgyhogy abszolút szeretünk itt lenni.